Üdvözöljük utasainkat! Ez a 26-os autóbusz a Zenélők út felé. A következő megálló Göncz Árpád városközpont metróállomás. A következő megálló Népfürdő utca, Árpád híd. Tisztelt utasaink! Az egyes villamos helyett ezen a szakaszon villamospótló autóbusszal utazhatnak. Köszönjük figyelmüket! Népfürdő utca, Árpád híd. A következő megálló Zenélők út. Végállomás. Köszönjük, hogy velünk utaztak. Viszontlátásra! This service terminates at the next stop. Thank you for traveling with us. Goodbye. Az autóbusz nem közlekedik tovább, visszaindul a Göncz Árpád városközpont metróállomás felé. Zenélők út.